Na, hello, pingvinek! Itt Nessai. Ebben a mai videóban kicsit más témáról szeretnék beszélni. Ez rövidebb videó is lesz. Ha most az nem baj. Na szóval, de akartam tölteni ingyenesen egy játékot weboldalról. Több weboldalt is már megnyitottam, meg próbálkoztam ugye letölteni ingyenesen játékokat. És találtam is egy megbízhatónak tűnő videót. TikTokon 800 000 like volt rajta, és azt hiszem ilyen 50-60 000 komment. Mondom, tökéletes, akkor valószínűleg megbízható. A nagy nem megbízható. Betöltöttem, addig oké. Bocsánat, gyors kitérő. A kommentekből 80, hát a 80% azt állította, hogy nem vírus. Többi az meg, hogy vírus. Mondom, jó, hát nem vírusosok, vagy vírustalanok, vagy vírusatlanok álltak nyerésre. Mondom, jó, akkor legyen az. Letöltöm. Be is rakom, mert így föltelepítem a számítógépre. Megnyitom. Na úgy, tök is legitnek tűnik, tök úgymond igazinak tűnik, nem tűnik vírusosnak. Mondom, jó, letöltök egy játékot. Te. Letöltöttem a játékot. És hát akkor történt, hogy ugye megnyitottam a játékot, kiírta, hogy 21 trójai vírus van a gépem. És nincsen gépem. Elromlott. Leírta basszus az lakcímemet, az összes jelszómat, mindent, ami a gépen található. Megnyitott minden fájlt több százszor, ami a gépen található. Az egész commandot leírta, mindent leírt, nem csak a gépen található. És hát ja, megpróbáltam visszacsinálni, megpróbáltam törölni, megpróbáltam letiltani, de hát nem nagyon vált be. Ö, nem tudom, mit tévő legyek. Nem akarok megint PS-ről felvenni videókat. Nem is az. Szüleim még nem tudják. Nem tudom, hogy mondjam el neki, mit mondok majd. Jaj, bocs, letöltöttem 21 trójai vírus, majd valahogy javítsátok meg küszke. Na hát most nem így szeretném, valahogy azért komolyabban, de nem is erre. Nem is ezért van most ez a videó, hogy én erről pofázok, hogy mondom el. Annyi lenne a lényeg, hogy valaki, aki így ebben jártasabb, mint én, pofi, tudná segíteni. Hogyan tudnám visszaszerezni a gépemet, mert hát nem akarom elveszíteni. Nincs egy hónapja, hogy kaptam. Igazából amúgy teljes mértékben az én hibám, nem kellett volna megbízom az ilyen oldalakba. De még szerintem szakértőset is nehezen tudná volna megmondani, hogy ez nem vírusos. Bárcsak ne töltöttem volna le egyébként. Most itt ülök a szobámban, beszélek rá egy videóra, amit még ezelőtt felvettem, mielőtt még ez a incidens megtörtént volna. Nagyon szomorú vagyok egyébként, és még egy dolog miatt nagyon szomorú vagyok. Az állatom elhunyt. RIP zsebi a kommentekben, nem tudom, beszéltem-e már róla, de most nem ezért van a videó. A PC-ről van szó, hogy eltűnt, illetve zsebi is fontos, nem azt mondom. Most a videónak, a gépemnek annyi. És nem tudom, mit évő legyek. Hogyan szerezzem vissza az adataimat, de mondom, a lakcímemet kiírta, a videókamerát bekapcsolta, kódokat, e-maileket, mindent bazd leírt. Több millió fájlötöt csinált a gépemre. És hát és ő hát szomorú vagyok, mondom még mindig, hogy ez megtörtént. És tényleg fogalmam sincs, hogy hogyan. Nagyon gyorsan történt ez az egész, hogy időm se volt rá reagálni. Na de mindegy, hát megtörtént, ezt már nem lehet visszafordítani. Ennyit szerettem volna csak mondani. Én Noel voltam. Alex sajnos nincs itt, de én Noel voltam. Ez volt a Nolex.
Köszönöm szépen a figyelmet. Sziasztok! Ja, hogy te még mindig itt vagy olva, várod, hogy vége legyen a kurtya videónak. És el szeretnék még valamit mondani, hogy április 1-i tréfa volt. Hát amúgy kicsikét késtem el 25 nappal. Nem tudtam, mit bosszolt, nem volt ötletem, most muszáj volt. Egyébként az sajnos tényleg nem volt vicc, hogy az állatom elhunyt. Én rest in peace, zsebit a kommentbe. Hát ja, igazából amúgy április 1 nem tudtam, mit posztoljak. Ja, nem sokára jön az új videó. Stay tuned, maradjatok velem.